Nem tudom, mennyire emlékszel te még a 2007-es világbajnoki nyitó meccs, amikor nagy meglepetésre legyőztük a dánokat, akkor sem mi voltunk az esélyesek. Most mi lesz a helyzet? Igen, emlékszem rá, mert fiatalabb koromban pont sokszor visszanéztem, fenn van így egy videó megosztó portán az utolsó 5 perc, ahol a válogatott megfordította a meccset, úgyhogy ezt szerettem nézni. Hát egy hasonló meccsre számítok, ami szoros, és azt hiszem, hogy a végjátékig nem fog eldőlni, legalábbis bízom benne, hiszen mostanában azért sokszor játszottunk a dánok ellen, azt hiszem, hogy 5-ször így a közelmúltban, és talán egy alkalom volt, amikor nem volt olyan szoros, amikor egy fiatal csapattal sok hiányzóval utaztunk ki Dániába, egyébként egy kevesebb téttel bíró meccsre, úgyhogy azt hiszem, hogy ez most máshogy lesz, egy szoros meccs lesz, és a végén majd meglátjuk, hogy ki fog kijönni belőle jobban. Mind a három meccs fontos, hiszen az persze a legfontosabb a csehek elleni, hiszen tudjuk, hogy ők a papíron a csoportban a leggyengébbek, talán mondhatom, és hogyha tovább szeretnénk jutni, akkor őket kell mindenképpen megverni, de hogyha egy kicsit tovább szeretnénk tekinteni, akkor az Európa-bajnokságon nagyon fontos a csoportkör, a csoportmeccsek, mert onnan viszik a pontokat a középdöntőbe, úgyhogy jó lenne az első két meccsen is pontot vagy pontokat szerezni. A svédek elleni két mérkőzésre a kapitány azt mondta, hogy a legfontosabb a védekezés lesz, ezzel mennyire voltatok elégedettek a két mérkőzésen? Nehéz megmondani, mert nem kaptunk azért kevés gólt az első mérkőzésen, 29-et. De ez a svéd válogatott képes arra is, hogy 45 lőjön egy meccsen, tehát főleg ilyen nagy iramnál. Nem működött rosszul, még egy kicsit egyben nagyon jól működött a védekezés, tehát ott nem nagyon tudtak előnyt csinálni. Azt gondolom, hogy a távolról történő lövések, vagy a talpról engedett lövések voltak azok, amiket még tudtunk volna jobb százalékkal hatástalanítani. A második meccsen pedig azért kaptunk olyan sok gólt, mert támadásban a kezükbe adtuk a labdát, és több lerohanás gólt is lőttek, de azt hiszem, hogy mikor fel tudunk állni védekezni, akkor felállt fel ellen nagyon nehéz ellenünk gólt lőni, főleg úgy, hogy ott van a kapuban hátul Miklár Oli, vagy Borbély Ádám, akik nagyon jól védtek, úgyhogy remélem ez az Európa-bajnokságon is így lesz. Mi a legnagyobb pozitívum ez alapján, a két meccs alapján, amire lehet építeni az Európa-bajnokságon is? Szerintem maga az eredmény, tehát hogy a svédek ellen egy ilyen jó csapat ellen, ráadásul Svédországban ilyen közel tudtunk maradni, ugye döntetlen és -2, az egy pozitív és jó jel. Egyébként a mutatott játék is bíztató, bár persze minden részen van mit javítani, de ezek kis dolgok, és azt hiszem, hogy ezekre még van idő, úgyhogy még egy kicsit jobban tudunk majd játszani az Európa-bajnokságon. Ugye a szezonban a klubodban irányítóként játszol, mennyire nehéz átállni ilyenkor szélső pozícióra? Hát nagyon nehéz. Teljesen más mozgást igényel, bár könnyebbnek tűnik, mert csak futni kell tulajdonképpen egyik sorokból a másikba, de hát ugye védekezés után nekem kell elsőnek lenni, ugye mint egy szélső, aki indul, visszafutásnál pedig az én emberem indul a leggyorsabban, nekem vissza kell vele sprintelnem, tehát ez egy meccsen, nem tudom, nagyon sokszor 40 méter sprint, ami elég fárasztó, lövéseknél pedig hát a kis szögből ugrik az ember, ráadásul egy ilyen nagy termetű kapus, mint mondjuk a svédeknél volt Appelgren vagy Andreas Wolf a németeknél, és nem látja az ember a kaput nagyon, akkor úgy nehéz mit lőni, főleg, hogyha nem gyakorolja egész évben, de hát próbálom majd megoldani. A második meccs egyes szakaszaiban úgy tűnt, hogy direkt játszanak arra, hogy leadjuk szélre, aztán te lőj, mert hogy nem vagy szélső, mennyire éreztétek te így a pályán? Hát igen, azt gondolom, hogy azért ez főleg ember elejében történt, mikor mi ember elejében voltunk, akkor minden csapat általában a szélsőket adja fel valamelyik oldalon, hát most hogy éppen engem adtak fel ez a döntésük, de persze hát én is, azért az ellenfél is gondolkozik, én is ugyanígy csinálnám, de remélem, hogy majd erre ráfáznak, és majd jobb százalékkal értékesítem a helyzeteimet. Monoklit a svédek ellen szerezted? Így van, első meccsen egy, hát hogy vétlen, szerencsétlen megmozdulást nem igazából. De nem zavar? Nem jár fájdalommal, sem látok normálisan, úgyhogy semmi.